Sziasztok, Zoé vagyok, tartsatok velünk hévízre! És fél óra utazás után meg is érkeztünk a Naturmed Hotel Carbonába. Várt ránk ilyen nagyon finom makaron, ilyen kis csokis volt, tök finom volt. A szobánk nagyon szép volt egyébként, szép ilyen színes, meg minden, úgyhogy nagyon szép volt. Kipakoltunk, egyből el is mentünk fürdeni. Felmentünk a szobába, és elkészülődtünk a vacsorához. Telként ettem zsemlét, paranicát. Vacsora után még lementünk egyet fürdeni. Na sziasztok, még nem jelentkeztem be, de mesélek a napunkról, amíg megcsinálom az országbarási lapnyomat. Na, úgy kezdődött a napunk, hogy felkeltünk reggel, és úgy vettem olyan kis mini zsenyevát nekem. Ez még tök jó. Na, hogy felkeltünk, utána szülődtünk, meg minden, elindultunk hévízre. Kb. Olyan 2,5 óra volt az út, de inkább amúgy 3, de nem baj. Akkor utána becsekkoltunk, kipakoltunk a bőröndökből, elrendeztük a szobát, és akkor lementünk fürdeni. Én csak napoztam, meg pihentem, meg olvastam. Utána felöltöztünk, és ugye, ahogy láttátok, elmentünk vacsorázni. Nagyon finom volt az étel, csak az előételt videóztam le, de ezt most tegyük félre, mert de mondjuk minden nagyon finom volt tényleg, nagyon szeretem az itt Nikolát. Amúgy a kedvencem a reggeli, de a vacsora is nagyon finom, úgyhogy ja, nagyon szeretek itt lenni. És akkor utána 1 órát pihentünk vacsora után, és 7-8-kor lementünk a úszodába, és a medencéhez, és akkor most már fürödtem. Ilyen 9-ig van nyitva, úgyhogy kb. Ilyen 1 órát voltunk, meg mentünk ilyen masszírozós, hogy hívják azt, masszírozós kis medencében. Úgyhogy igen, így ennyi volt a napunk. Holnap is szerintem medencézni fogunk, de lehet lemegyünk a hévízi tóra, nem tudom, meg a termába is, mert ugye már én mehetek, mert 14 vagyok, úgyhogy már mehetek a termába, tökre jó. Úgyhogy így kb. Ennyi. Még itt leszünk péntek estig, úgyhogy lehet, hogy még jövök majd vidikkel. Minden napról egy videó, de amúgy lehet, hogy csak ez az egy lesz a nyaralásról, meg annyira jól fogom magamat érezni. Úgyhogy, ja. Egyébként tudom, hogy rég volt videó, ez azért van, mert nyár volt, és így ki akartam élvezni a nyarat. Meg ugye a suli vége is volt, és ezért inkább arra koncentráltam, meg egy ötletem sem volt, hogy milyen videót csináljak. Na, a következő lépés az egy ilyen arctisztító. Úgyhogy filmom sem volt, hogy mit csináljak, milyen videót. Akkor múlt héten voltam Gyenes-Gyerson táborban, arról is jön vlog. Már a barátnőm szerkesztő, mert megkértem, hogy szerkessze meg, mert mondta, hogy szívesen megszerkeszti, mert van ilyen pro apja, úgyhogy ja, azt szerkeszti most, mert nekem nincs annyira idő most itt szerkeszgetni. Ezután, miután hazaértem, utána 10 napra rámegyek lovastáborba, és utána meg már suli lesz rá egy hétre, úgyhogy nagyon gyorsan elment ez a nyár, de akkor folytassuk az arcápolási rutint.
Jó, miután meg vagyunk a arctisztítással, utána jöhet ez a Revoxos szérum, ez niacinamidos, ez pont az én bőrömre való, meg az ilyen tiniknek ajánlom, mert ez ilyen a fannyú termelést egy kicsit szabályozza, vagy nem is tudom. Mérjásába bejöntem, mindegy. Egyébként ez a videó valószínű, hogy csak a nyaralás után lesz kint, sőt biztos, mert ugye most nem lesz nagyon idő, minden nyaralás közben, és talán ugye, ahogy mondtam, lesz 10 napom. Úgyhogy addigra biztosként lesz mind a 2 videó, vagyis remélem, mert már eléggé sokat húztam, meg már gondolom várjátok a videókat. Jó, és ez most jó. Egyébként lenne hozzátok egy kérdésem, majd írjátok meg kommentben, hogy most két kérdés is eszembe jutott. Az egyik az, hogy ti hogy szoktátok, ha használtok ilyen szérumot, hogy ide rá az arcotokra csepegtettél, hogy a kezetekbe is úgy kenitek fel, mert én több mindent láttam, de én úgy szeretem, hogyha az arcomra kenem fel egyből, mert nem tudom, nekem úgy tetszik. De jó, a tonikot elfelejtettem, na mindegy, most ettől térjünk el. Jó, és miután jól belement a bőrünkbe, utána jöhet a hidratálás. Hidratálásnak most ezt a nyívást használom. Amúgy reggel meg ezt szoktam, ezt a nyívás hidratálót, ez direkt ilyen reggeli krém, úgyhogy majd lehet ebből beszerzem az estit is. De most idéglenesen ez van. Na, ja igen, és a második kérdésem az lenne, hogy majd szeretnétek-e ilyen back to school videót, hogy mi van a táskámban, mit viszek, meg ilyesmik, meg mondjuk, hogy mi lesz az első napra az outfitem, meg hogy mondjuk beszélek róla, hogy mi lesz most az évben, meg hogy mit várok, mit nem, meg hányadikos leszek. Tehát mindenféle ilyen kérdések, tehát hogyha akarjátok, akkor kommentbe is írhatok, és akkor beleteszünk ilyen kérdezfeleleket is. Úgyhogy ez a 2 kérdésem lenne felétek, és tényleg akkor remélem, hogy akkor mind a 2 videó ki lesz ilyen 20-a felé. Na, akkor amúgy ezt felejtettem, ezt az így kis tanikot, ezt már nagyon régóta használom. Meg amúgy ezt a testápolót szoktam használni fürdés után, mert a testápolás fontos. Tehát mindenféle ápolás kell, milyen ápolás? Belső ápolás, vitaminok, minden. Hajápolás, testápolás, fogápolás, arcápolás, mindent kell ápolni. Hát már én ennyi voltam, úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok, és akkor majd remélem, hogy kint lesz mind a 2 videó 20-ára. És lehet, hogy még majd jövök videókkal, nem tudom. Sziasztok! Most 8:16 van, és hát akkor tartsatok velem egy napon hévizem. Úgyhogy most amúgy az első napon már még a öcsém alszik, de akkor csinálunk arcápolást, mondom már repülőttem. Talán feladtunk, megyünk reggelizni, utána menni, tehát majd mindent videózunk.
Ez készkrém. Ezt szoktam használni reggel, ezt meg estem. És ilyen hónacicát pedig minden reggel is, este is, de napközben is szoktam. Úgyhogy így ennyi. A reggelit egy pirítóssal, szamámival és narancslével kezdtem. Pirítós után ettem békönt, tükörtojást, mindenféle finomságot. Könyvér és tükörtojás után jöhetett a desszert, croissant, amerikai palacsinta, nagyon finom volt. Finom kávéval zártam a reggelit. Reggeli után elmentünk sétálni a városba. Most menjünk fürdeni, irány a medence. Mentünk levest enni, ebédelni. Ettem egy húslevest és egy málnás gyümölcsleves. Azt hiszem málnás volt. Ebéd után játszottunk egy jót az öcsémmel. Termál után lefeküdtünk egy kicsit és napoztunk. Fürdés, napozás után pedig elkészültünk és elmentünk vacsorázni. Vacsora után már csak pihentem, olvastam és lefeküdtünk aludni. De puszilok mindenkit és küldjetek mindenkinek üzenetet, meg minden küldvétek szét, hogy Zoé napja visszatért.